Na sziasztok, ment a videónak a másik fele. Kezdjük akkor a vérbarakás, amit mondtam, hogy picit szájbarágos. Ezt átgondoltam pár dolgot, nem fogom annyira részletezni a dolgokat. A fegyverberakásnál mondtam nektek az itemprotó részét, mi mire való, úgyhogy ezt ki is fogom hagyni. Most jön a root része, ami egy kicsit, meg az item list, amit majd látni fogtok, nem olyan vészes amúgy. Úgyhogy kezdjük a fegyver és vérberakás második részét. Na, itt meg lépegetek itt a mappába. Na, ugye megkicsomagoltuk ezt a rútot, úgyhogy mondtam, hogy kellni fog a vértek miatt, úgyhogy menjünk is bele a Soul's mappába. Majd kell itt keresgetni, hogy merre vannak az MSM-ek, úgyhogy csináljuk típus szerint. Itt vannak MSM-ek, Python fájlok és TXT-k csoportosítva, ugye. Itt vannak az MSM-ek, ugye, amikből majd ugye ti nektek a vérteket fogja ugye majd betölteni, vagyis hát ugye alkalmazni úgymond. Ugye a betöltést ezt micsodából csinálja majd a packfile-ból. Úgyhogy kezdjük inkább mert most csak egyet mutatok, mert most nem mutatom végig, hogy most mindegyiknél hogy kell. Egynél, és akkor többit látni fogjátok is, mire kell figyelni, mikor vértet beraktok. Úgyhogy nyissuk is meg ezt az MSM-et. És dolgozgassunk egy kicsit, de elsőt nézzük, hogy mire van. Ugye itt vannak itt egy-két dolgok, itt nem is olyan fontos ezek, meg én sem tudom pontos, hogy mire való. Itt amúgy a lényeg, ezen múlik az elérési utakon. Ezekre nagyon kell figyelni, mert azért ugye az Assassin M és az Assassin V, ugye az egyik ugye a V a V-man, a men, ugye az M pedig a men, egyértelmű, és hát ugye aki úgy picit angolos vagy játszott, az ugye azt ugye mit jelent. És ezekre kell amúgy figyelnetek, hogy DE miről PC Assassin, ezt tudjuk, hogy ugye az elérés útból is, és a fájlnak a nevéből is, hogy hoppá, ez egy ninja, férfi, micsoda lesz MSN fájl, amiből ugye olvassa ki csak a férfi vérteket és férfi hajakat. Még itt kell ugye a hajakat is ugye beírni. A hajak berakása ugyanolyan, mint a vért, annyival ellentétben, hogy ott ezt a higher indexet, ezt a számot, ami a vértnél ugye a Shapa index, ezt a higher.quest-be kell beleírni. De az majd egy későbbi videóban elmagyarázom. Már könnyebb amúgy a hajak berakása, csak úgy picit úgy, na mindegy, térjünk a lényegre. Nekünk ez kelleni fog, itt már látni fogtok, itt is mutatja már az elérés utat. PC, vagy DE-mérvől, PC Assassin. Ez itt a Shopper Data, de a Shopper Data, ez hány darab lehet maximum ezekből, hát itt 99 van, hát én 900-ra átírom, mert mondjuk, hogyha valaki őrült, azt mondjuk felírja itt ezt a számot mondjuk 800-ra, mert mondjuk okostás, akkor hoppá, miért nem működik a vért. Na, ezért nem működik. És ugyanezzel vonatkozik a hajakra is. Ugye ezeket érdemes átírni. Figyelnék arra, hogy plusz egy. Nem minden esetben plusz egy, de itt egy kicsit észrevettem, hogyha mondjuk itten 20 van, akkor már nem működik, de ha 21-et írok itt felül, akkor már működik. Bár mondjuk az IBM-nek ez a őrültsége, hogy ugye a 13-as szám, ugye a bal szerencs, ugye azért van, ugye 12 plusz 1. Na, ennek a példájára fogjuk csinálni a vérteket. Ezt ki is másoltam, Ctrl-C kijelöltem, ezt találtam szimpatikusan, meg így is kell csinálni. Ez a textúra betöltése, ez az alapértelmezett textúra, ami ugye az alaptextúrája, ez pedig az, amit mondjuk egy új textúrát ráhúzol, de ez most nem kell, ez nem kell, max egy olyan vért, nem mondjuk egy fekavasnál akarsz másik textúrát, akkor az alap fekavas textúrát meghagyod, és mondjuk te ide beírod azt, hogy Assassin kisjóska külseje, mondjuk is akkor így. Jó, ez megvan. Ctrl-C, és akkor ugye most ez egy ninja srác, megkeressük itt ebből a csodálatos XML-ből, hogy PC2 Assassin Uni 1, kimásoljuk, beillesztjük, kicsit GR2. Ezt a Shapa indexet megnézzük, hogy itt a legutolsó az micsoda. Hát ez 46, akkor keressünk arra, hogy 47.
Igen, de itt látjátok, itt 47 van, úgyhogy most nézzünk 50-et. 50 legyen, számlálás. Nincs. Tökéletes. Inkább kezdjünk egy új számolást, mert ne legyen az, hogy itten belénk köt véletlenül. 50, Sharper Data, számlálás 1. Jó. 50. Ennyi is a vérberakásnak a root része. Ezt a Sharper indexet jelezzétek meg, hogy ez 50, és miért. Fekavasabból szoktam dolgozni. Nincs a fekavas, 11, 499. Már annyiszor használtam fekavasokat, vérberakáshoz már fejből tudom a fekavasak írét, hogyha valaki álmomba is felkeltenem, akkor is mondanám neki. Jó. Kitörlöm ezt a tabot, beilleszt. 6007 6007 forrás, öltöny, jó, ez eddig tökéletes, a jangot kinullázzuk, szín 105, ez most egy jó kis pack. Na igen, mert ez a bónusz, ez elméletben ez a szám, ez elméletben random adja a micsodákat, a százalékokat, de nem vagyok benne biztos, mondom, nem vagyok benne biztos, bár ezeknek a klienseknél nem csodálkozom, mit jelent. Ez mozgási sebesség, nem összekeverendő ezzel az ügyességgel, mert sokan ezt veszik a mozgási sebességnek, de mindegy. Akkor ezt átírjuk 10-re, de ezek mondom, ezek csak, ezt majd ti megcsináljátok. Na és itt a lényeg, amit ugye elmondtam nektek, hogy mi mire való. A value 1, value 5, ezek a kettő összeadódik, ebből jön két szám, ha value 5-hoz 0-át írsz, akkor itt ugye marad a 90. A value 3-hoz, és a fenennél ez mindig elmegy, ide kell beírni az 50-t. A value 3, itt beírsz számot, a value 3 majd ezt fogja kiolvasni, ami itt van szám. Ezt fogja kiolvasni. És így fog majd a vértetek látszódni. Beírod. Ennyi. Ennyi a vérberakásnak az itemprotó és a root része. Az item list az még halálig egyszerűbb. 6007 tab armor, bár amúgy lehet LTC-vel, de én inkább itt szoktam. Icon tutorial mondjuk ninja forrás.tg és ennyi. Fegyverek esetén ugye amit a fegyverek esetén az item list olvassa ki a fegyvert, vagyis hát ugye itt a modelljéből ugye innen ugye hivatkozik rá, és ugye beszélünk mindegy, mint ahogy a Assassinból, ugye itt ugye a Emir PC Assassin, és akkor innen. Csak ugye más a kiolvasás módja, bár jobban örülnék, ha úgy csinálnák meg amúgy, hogy a vérteket is ki lehessen így olvastati, mert így egy picit könnyebb lenne amúgy, nem kéne ilyen Sharper index, meg ilyenekkel kilódni amúgy, na mindegy. Ezt németek, vagy nem a németek, hanem ez a Emirők, ez egy kicsit elrontotta ezt a részét, mert így könnyebb lenne szerintem a fejlesztőknek is, mindegy. Majd nézzük, nem rontottuk el semmit. Nem, tökéletes. Ennyi, ez kész is van. Ennyi a vérberakás. Az ikonja ugyanaz, mint a másiknál. Egy kis kiegészítéssel majd küldök linkeket, hogy kell paint.net-nél egy-két érdekességet, bár itt ennél nincsen textúra, ennek nem örülök. Ilyen esetben, hogyha nincsen textúra, akkor játékon belül le kell fotózni, körbevágni. Ezt most ugye nincsen úgy működő szerver, ezt nem tudom megmutatni, de azt, aki szeret babrálni, vagy aki szereti kilódni, annak tökéletes amúgy. Na mindegy, akkor nézzük. Melyik hasonlító jár? Most lényegtelen, csak az a lényeg, hogy most egy jó legyen a csajé. Most az úgy is látszik, bár nem értem, hogy csinálták meg. Jó. Itt én leszoktam venni a arcát, mert szerintem az nem kell a képbe, vagy hát nem tudom ki olyan ember, aki meghagyja az arcát egy ikonnál. Beállítjuk kb. Középre, mint minden középre kb. Ugye itt ugye szállítok Y meg Z tengelyt, úgyhogy úgy értelmezzük a középet. Jó. Levesszük ezeket a tengelyeket, ugye itt a tengelyek ugye X, a kék az X, nem, az Y, a piros a X, igen, és a zöld pedig elméletben, az pedig lenne az Z tengely. Nem vagyok benne biztos. Jó, igen.